Üdvözlöm és nagyon sok szeretettel köszöntöm a kedves vendégeinket. Köszöntöm miniszteri biztos urat, Németh Györgyöt, Tóth Balázs polgármester urat, az önkormányzat dolgozóit, Erényi munkakört, vasvári barátaimat. Nagyon sok szeretettel is örülök meg, hogy eljöttetek, mert a bátmányunkra. Mindent is én állom. Egy-két szót szeretnék szólni az adventról. Tehát az advent, ugye ez egy különleges ünnep. Advent az annyit jelent, hogy várakozás. Várjuk a Jézust, a Jóistennek életelét. És ez az ünnepünk, tehát a karácsonyi ünnep, ez egy mindenkinek egy nagyon kedves, a szeretetnek az egyik legnagyobb ünnepe. Ugyanakkor megajándékozunk az munkákat, családot, mindenkit. Tehát mindenki készül nagyon a karácsonyra, az advent az már, ugye 4 vasárnap megüljük az adventi gyertyákat, és a gyertyagyújtáskor mi arra gondolunk, mikor megüljük a gyertyát, hogy a kis Jézus megszületik, meg lesz, és ezt mi megünnepeljük. Na, szóval ezzel kapcsolatosan én azon gondolkodtam el otthon, szóval és törtem a fejemet, hogy most minden évet tartottam egy ilyen adventot, de úgy igazi adventot szeretnék. Olyan adventot, ami tényleg elmondhatjuk azt, hogy ez egy advent lesz. Lesz először ugye műsor, amikor a nótaköv énekelni adventi dalokat, utána megint csak ilyen adventi dolgok lesznek műsorban, szereplők is, szóval megadják az adventnak ezt a kívánakot, hogy és utána akkor vacsora lesz, nagyon finom gulyással készültünk, és pizza lesz, mert lesznek olyan, hogy nem szeretik a gulyást, azok nyugodtan tudnak fogyasztani pizzát. Az is lesz, van egy büfétítókunk, jó meleg is van, este 10 óráig vagyunk, utána a táncmulatság lesz, mindenki jól érezheti magát 10 óráig. Én mindenkinek kívánok ezzel a szeretett köszöntéssel egy olyant, hogy azzal fejeznénk be, hogy szeressük egymás gyerekek, mindannyian, és a szeretet legyen mindenkiben a legmélyebben. Köszönöm szépen! Megkérném Vasvár polgármesterét, Tóth Balást, hogy már szóval köszönjük a kedves vendégeket. Szép jó estét kívánok mindenki, és nagy szeretettel és tisztelettel köszöntök mindenkit advent harmadik vasárnapján. Szinte egy hét múlva itt van már karácsony, amit mindenki vár. A gyerekek azért várják, mert elsősorban ők talán az ajándékukat szeretnék. A felnőttek meg talán kis nyugalmat várnak, hiszen egész évben rohanunk, futunk, szaladunk, nincs idő semmire, és december az a hónap, hogy haladunk befelé a hónapba, hogy talán van idő kicsit lassítani, mert szükségünk van arra, hogy nyugodtabban egymásra több időt tudjunk szállni. Az elnök úr mondta, hogy ez a szeretet ünnepe is, és arra vágyakozunk, hogy több figyelemmel tudjunk fordulni. Nem csak a családtagjainkra, hanem mindenkire, minden egyes emberre. Mert fontos, hogy legyen időnk egymásra. Talán a lelkünk megnyugvását is keressük adventkor és karácsonykor találjuk meg. És hogy a lelki békénkhez hogy tudunk eljutni, van, amikor el kell vonulni, egyedüllét kell, elmélyülés kell, és van, amikor közösség kell hozzá. Jó közösség, mint ahol most is vagyunk. És ebben a megkicsikbe bőven belefér a jókedv, a jótaszó, a vidámság is, hiszen anélkül nem lenne teljes az ünnep. Szóval az ünnep az a vidámságról szól, nem csak a szeretetről. Mindenkinek nagyon kellemes, boldog karácsonyi ünnepeket kívánok, ma estére pedig jó szórakozás, szép estét mindenkinek, köszönöm. Elsőként a erényi többet kérném meg, akkor egy szép karácsonyi ünnepeket. szóval már kévedtem. közben ifjú Gánya László, harmadik elejében fog egy-két szép számot önöknek eljátszani poénosan és osztáltattal. Kedves Hölgyeim és Uraim, igaz, hogy hírekblanként ilyenkor pacsírta megvan. Tehát legyenek elmérdéssel, mikor játszom a pacsírtának, hogy hívják el, hogy reket lesz. Különben is influenza lenne. Azért vannak a jó barátok, hogy az életünk boldogság visszaidézzünk egy fázos alkohol. Szürke bor, és a perc hordja el. Azért vannak a jó barátok, hogy a rég elvesztett álmok, visszahozzák néked majd egy szép napot. Azért vannak a jó barátok, hogy a szeretünk boldogság visszaidézzünk egy fázós alkohol. Vannak a jó barátok, hogy a régen veszett álmok visszahozzák, majd egy elfelejtett szép napot. Visszahozzák néked majd egy szép napon. Azért vannak a jó barátok, hogy az eltűnt boldogságot visszaidézzék egy fázós alkohol. Azért vannak a jó barátok, hogy a régen elvesztett álmok visszahozzák néked majd egy szép napon. Azért vannak a jó barátok, hogy az eltűnt boldogságot visszaidézzék egy fázós alkohol. Azért vannak a jó barátok, hogy az eltűnt boldogságot visszaidézzék egy fázós alkohol. Azt, amit irántad éreztem, elsöpri lassan majd a tér. Azt, amit vártam, te értetted meg. Szemet nézem, és szomorú leszek. Hiába adtak boldogságot, hiába árult a szíved. Úgy romboltad szét a világot, hogy nem maradt már semmi sem. Itt hagytál álmát, meghalt egy szerelem. És emléket keresem, elrepül ez a nyár. Lassan már meggyógyul a szívem, a vállalat elteremem. Így lesz jó, kedvesem, hogy hamar jön az ősz. A poros úton vígamban lakunk, és mosolyognak rám az asszonyok. Én megint vidám vagyok. Állok a Dunaparton csendben, könnyed a szememben a szín. Azt, amit irántad éreztem, elsöpri lassan majd a tél. Itt hagytál árván, meghalt egy szerelem, és mégis én emléket keresem. Elrepül ez a nyár, lassacskán meggyógyul a szívem, a bánatomat elfelejthetem, így lesz jó, kedvesem, hogyha majd jön az ősz, a poros úton végig ballagok, és mosolyognak rám az asszonyok, én megint vidám vagyok. És mosolyognak rám az asszonyok, vidám vagyok. Ez a nyár, lassacskán meggyógyul a szívem, a bánatomat elfelejthetem, így lesz jó, kedvesem, hogyha majd jön az ősz, a poros úton vígan balladok, és mosolyognak rám az asszonyok, és én megint vidám vagyok. Köszönöm szépen! De nem vagy kis reál, mikor tudod, hogy megértünk egymást, igen. Ó, kis reál, de nálad kis reál, mikor tudod, hogy mit értesz el velem. Gyere, gyere, vesd el, hogy szeretnél már más. Talán mégis elfelejtem a sok-sok csalódást, hogy ugye, gyere, gyere, felejtsd el, és legyél nagyon jó, amit neked te tudsz adni, a színem mondható. Ó, kisleány, te nem vagy kisleány, de jól tudom, hogy megírunk egymást, igen. Ó, kisleány, de drága kisleány, jól tudom, hogy mit értesz el velem. Gyere, gyere, felejtsd el, hogy szerettél már más. De talán ő is elfelejtett a sok-sok csalódást, ó igen. Gyere, gyere, szólíts meg, és legyél nagyon jó, mert amit neked be tudsz adni, az innen mondható. Ó, kisleány, te nem vagy kisleány, jól tudom, hogy megértjük egymást, igen. Ó, kisleány, te drága kisleány, jól tudom, hogy mit értesz el velem. vízből már. Ülök a csenged a dal, száz fiatal, én nekem igazán. Én a patícsónak házban, de nagyon jó gyert minden nap. Úszik az ember a boldogságban, és a friskul a viszkivokat. Napozunk órák hosszat bátran, és a csókból csapta száz. Ilyen szép a világ, ilyen virág, délután, de vidám ez a csóvakház. Százezer, csak valami ízben várom. Ülek a csenged a dal, száz fiatal, éneked ég a szám. Egy uram particsónak házban, olyan jó kent minden nap. Húzik az ember a boltosságban, és a friss a viszkivokat. Napozunk órák hosszat bátran, és a csókból csapta száz. Ilyen szép a világ, lejár, délután, de vidám, ez a csóvakház. A particsónakházban, de nagyon jó kert minden nap. Húzik az ember a boldogságban, és a friss a viszkivokat. Napozunk órák hosszat bátran, és a csókból csapta száz. Ilyen szép a világ, ilyen jár, délután, de vidám, ez a csóvakház. Százezer szép, csattan a vízben már. Ülende csenged a dal, száz fiatal, énekel mind a szám. Egy a particsónakházban, olyan jól kent minden nap. Húzik az ember az adósságban, és a friss viszkivokat. Napozunk órák hosszat bátran, és a csókból csapta száz. Ilyen szép a világ, ilyen nyári délután, de vidám, ez a csóvakház. Hosszú fekete haj, de sugár ez a csaj, de túlságosan tiszta, a lóvéra megnyista. De hosszú fekete haj, de sugár ez a csaj, de túlságosan tiszta, a lóvéra megnyista. Mert olyan találós a barátom, ő olyan sugárcsávó belátom, hogy az uramós a csávó, hogy minden csajnál látsó. Mert olyan kamerós a barátom, olyan sugár csávó belátom. Mert olyan uramós a csávó, hogy minden csajnál látsó. Mert hosszú fekete haj, de sugár ez a csaj, túlságosan tiszta, a lóvéja megnyista. De hosszú fekete haj, de sugár ez a csaj, de túlságosan tiszta, a lóvéja megnyista. Én is részeg, te is részeg, ha mind részegek vagyunk. két szép szere, csak is sem áll nagyon. Mert én is részek, te is részek, ma mind részegek vagyunk. De csinálom a kedvet, hogy jól érzem magam. Én is részek, te is részek, ma mind részegek vagyunk. A szám szere, a két szép szere, csak is sem áll nagyon. De én is részek, te is részek, ma mind részegek vagyunk. Ne csinálom a kedvet, hogy jól érezd magam. Mert a János egyet testvére oda várod. De János legyen, nehogy János legyen, mert én azt ki nem állom. Jaj, Jani, szeretni hallani, szeretett hallani, ez az én kívánságom. János legyen, mert a János egyet testvére oda várod. Szeretném hallani, szeretek hallani, csak ez a kívánság. János legyen, ebben a János legyen, testvére oda várni. Ne János legyen, nehogy János legyen, mert én azt ki nem állom. Jaj, Jani, szeretném hallani, szerelmet hallani, csak ez a kívánságom. János legyen, fenn a János legyen, estére oda várom. Jaj, Jani, szeretném hallani, szerelmet hallani, csak ez a kívánságom. János legyen, fenn a János legyen, estére oda várom. Most is részeg vagyok tőle, annyira rám szeretem ahol. Halálom, az igazi nyáron, végig szeretőnek halálom. Annyira szeretem ahol. Halálom, az igazi nyáron, végig szeretőnek halálom. Annyira szeretem ahol. Az én rózsám Pestre, angyalom, gambom, szeretem ahol. Újság áros lesz belőle, angyalom, gambom, szeretem ahol. Másnak mondjam az újságot, végültem a szó borúságot. Angyalom, gambom, szeretem ahol. Másnak mondjam az újságot, végültem a szó borúságot. Angyalom, gambom, szeretem ahol. Szóltak az este, például csodát, viszont a szívből a szemem, rajt a pahát készít, megyek szemet, megyek a hollát, kertben a budát. Szóltak az este, például csodát, mikor az első csillag kinyúl, kicsike papán hozzá simul. Szóltak az este, például csodát, szemem után, szombaton este félről után. Iszol a szívből a szemem, ragyog a babához készség, bejön szemem legyen, ahol már kertben rudi. Ma este megcsúszik róla a húgyi, mikor az első csillag kinyúl, kicsike babám hozzám simul. Mikor az első csillag kinyúl, kicsike babám hozzám simul.